Itt vagyunk Szeghalmon újra, a Nem víznek való vidék csapatával, és a koplaló holtágnál vagyunk, ami évtizedekig ki volt száradva, most pedig, ahogy mögöttünk látható, újra tele van vízzel, ami egy örömteli pillanat, és ebből az alkalomból itt van most velem Balogh Péter, a vízválasztó kezdeményezője és geográfus. Itt van velem Hubay Imre államtitkár, az Agrárminisztérium államtitkára, és itt van velem Sűrös Krisztián, a Tivizig igazgatója. Azért jöttünk most itt össze, hogy értékeljük az eseményeket, és rögtön egy kérdésre fordulnék hozzád, Krisztián. Milyen módon járult hozzá a vízügy ahhoz, hogy ez megvalósuljon? Gyakorlatilag, amikor az Egyesület minket megkeresett, akkor ugye Ez a Sárréti Vízőrző Egyesület, akkor több variáció mutatkozott. Mindegyiknek volt egy bizonyos költségigénye, és próbáltuk megteremteni azt a lehetőséget, ahol a legkisebb költséggel lehessen ezt a projektet elindítani. Erre volt jó gyakorlatilag az a kormányzati kezdeményezés, ami ugye most is folyamatban van, és ennek a keretén belül tudtuk mi azt elvégezni, hogy műszakilag a Sebes-Kőrösből a vizet ide át tudjuk emelni. És milyen opciók voltak egyébként, hogy ezt megvalósítsuk? Amikor az Egyesület bejött és néztük a holtágat, akkor a holtág másik végén van egy szivattyútelep, hogy esetleg annak az elindítását és onnan hozzunk át vizet, de az gyakorlatilag nem volt jó, mert az a holtágnak a felső vége, tehát arra folyik minden, és annak a szivattyútelepnek az elindítása sokkal nagyobb költséget jelentett volna. Itt a kommentelőink kérdezték az első film kapcsán, hogy gravitációs úton nem lehetett volna ide vizet hozni, vagy napelemes szivattyúkkal esetleg? Ez többször is felmerült ez a kérdés. Gravitációs vízbevezetés az nincs megoldva, tehát az nem megoldott, főleg ezeknél a vízállásoknál, amit jelenleg a Sebes-Kőrös tud biztosítani. A napelemhez viszont hely kell, és annak a kiépítését egyenlőre még az igazgatóságunk nem tervezte, hiszen gyakorlatilag olyan létesítményeket kell nekünk üzemeltetni, ami állami tulajdonú és vízig vagyonkezelésben van, és maga a holtág az magántulajdon, önkormányzati tulajdon. Úgyhogy itt mindig az a legelső lépés, hogy a tulajdonosi kör, a közösség, aki ezt használja, azt keressen minket. Tehát nekik kell először lépni ezekben a dolgokban. Az államtitkár úrhoz fordulnék, a vízügy akkor önöket kereste meg azzal, hogy lenne ez a program, és ezt beleillesztették egy állami programra, vagy hogy kell ezt elképzelni? Ez a kezdeményezés a Vizet a Tájba programba esett bele, ez a vízügynek a saját pilot projektje, hiszen a vízügy arra készült, hogy reagáljon a társadalmi igényekre és szükségletekre. Látjuk, hogy fogynak a felszín alatti vízkészletek, látjuk, hogy a talajok metszetei egyre inkább vízhiányos és az azzal kapcsolatos problémákat mutatnak, és a víz hiánya korlátja lett a mezőgazdaság termőképességének, a mezőgazdasági területek termőképességének, a mezőgazdaság termelékenységének, a GDP-hez való hozzájárulásának, és mint ilyenre különösen nagy érzékenységgel figyel mindig a kormányzat, hogy az itt megtartott munkahelyek, ez az ökológiai szolgáltatás, amit többek között a víz biztosítása is jelent, másrészt pedig a tájhűtés, a klímaváltozás kedvezőtlen következménye elleni közös küzdelmünk a gazdákkal és az önkormányzatokkal, vízüggyel, a magyar állam közös küzdelme, az akkor tud eredményes lenni, ha minden jó szándékú kezdeményezés mellé odaállunk, és itt a vízügynek olyan kezdeményezése volt, hogy a Vizet a Tájba pilot program keretén belül ennek a holtágnak a feltöltését oldja meg, adott esetben még bővíz idején. Ennek a kezdetei a forrásbiztosítással azok május 6-ától lehetővé váltak, hiszen május 6-án megalakult az asszályvédelmi operatív törzs, és akkor a kormány úgy döntött, hogy asszályvédelmi akciótervet fog végrehajtani, aminek nem csak az öntözéshez szükséges többletvízkészletet biztosítása volt az egyik sarkalatos pontja, hanem az ökológiai vízigények biztosítása is. Sok nézőnknek kérdése, és azt hiszem, hogy sok szakértő tanácsadónknak is, miért csak most? Ugye beszélt arról, hogy 2022-ben is súlyos asszály volt, 2024-ben is. Ez a nagymértékű vízvisszatartás, vízpótlás, amiről a kormány most sok csatornán beszél, ez miért csak most öltött ilyen ütemet? És azt hiszem, még egy alkérdést is föl kell tennem, olyan kérdésünk is van, hogy miért nem a tenyészidőszakon kívül történik ez meg télvíz idején? Nyilván látjuk, hogy láttam én is, olvastam ezeket a kommenteket, van aki 5 évre, van aki 15 évre, van aki 30 évre, van aki 50 évre, van aki 150 évre mutat vissza.
De látszik, hogy Én most csak néhány évre kérdeznék. néhány évre megyünk vissza, akkor azt kell mondani, hogy 10 évvel ezelőtt még óriási belvizekkel küzdött a mezőgazdaság. Láttuk, hogy tanyákat, a magáningatlan lakóhelyeket veszélyeztette a belvíz, akár településen belül is, akár pedig a külterületen élőknek az életminőségét keserítette meg, hogy sokszor a belvíz vágta el őket a falutól, a belvíz vágta őket a várostól, és nem tudtak, egyszerűen létbizonytalanságban éltek, hogy most akkor mi fog történni, hiszen abban az időszakban 2014-15-ig, de én mondhatnám, hogy 17-18-at is, addig a bővizek idejét éltük. Viszont azóta azért már jó néhány éve nem ezt az időszakot éljük, és mégiscsak már Valóban. azt a kérdést teszik fel egyesek, hogy nem-e túl késő, hiszen hatalmas asszálykár várható idén is, és ezt már kompenzálni, visszahozni nem fogjuk tudni ezekkel az intézkedésekkel teljes körűen. Én is azt gondolom, hogy ezeknek az intézkedéseknek látható a hatása, tehát látható, milyen pozitív hatásuk van, ezért a fenntartásuk az innentől kezdve evidencia kell, hogy legyen, és a források biztosítása is. Legyen bármilyen drága úgymond a víz átömlesztése ide erre a pontra, meg kell tudjuk oldani akár azt is, hogy később energiahatékonyan, akár napelemekkel, akár szivornyával, akár olyan technológiával tudjon ide érkezni, hogy ez a nemzetgazdaság számára egy költséghatékony megoldás legyen, és folyamatosan fenntartható legyen itt ez az ökológiai szolgáltatás. Az, hogy miért pont most, látjuk, hogy 2021-2022 is egy asszályos időszak volt, 21-ben már elkezdődött az asszály, de aztán 21 végén, amikor megjött a csapadék, az ország egyes részei kevésbé kerültek az asszály által sújtott megítélés alá, és a 2022-es volt az, ami már drámai hatást eredményezett, ugyanis volt olyan térsége az országnak, ahova 2021. július 1-e és 2022. június 30-a között még 100 mm csapadék sem hullott le. Igen, és igen, ez egy ismert adat. 2022 már volt a szájvédelmi operatív törzs, és számos Arra kérdeznék még rá, hogy a kormány fogja folytatni ezt a programot? Tehát várható ennek a bővítése? Ez a folyamat, ez augusztus 31-ével nem fog véget érni. Azt is látjuk, hogy a vízhiány olyan drámai mértékű, hogy amit csak rendelkezésre áll felszíni készletből, azzal pótolnunk kell a felszínre le nem hulló csapadékokat. Van, aki persze nem adná oda jó szívvel, vagy ingyenesen a gazdáknak a vizet, mi abban vagyunk elkötelezettek, hogy ingyen biztosítsuk az öntöző vizet. Ez már több éve így történik. És ez már több éve, különösen az asszályosságra és a megemelkedett energiaköltségekre való tekintettel a kormány ingyenesen biztosítja a gazdáknak az öntöző vizet. És azt is hozzá kell tenni, hogy ha miért csak most, akkor gondoljunk abba vele, hogy a vízügyi ágazatnak is szemléletet kellett váltani ahhoz, hogy eddig folyamatosan azt követelte a társadalom, hogy szabadítsa meg az országot az árvizettől, szabadítsa meg a belvizettől, mivel évtizedeken, évszázadokon át rendelkezésre állt néhány neurologikus élet, 1863-at, 1934-et, 35-öt, vagy az 50-es éveket, 60-as évek egy-két esztendejétől eltekintve, de mégiscsak megjött az a fajta csapadék, amivel lehetett gazdálkodni, és egy csapadék gazdálkodást folytattak a gazdák, és nem öntözéses gazdálkodást. Persze, most ez a jövő, öntözéses gazdálkodás? Van, ahol jövő lehet az öntözéses gazdálkodás, de nem mindenhol. Tehát, hogyha a talajban tárolt készleteket olyan szinten meg tudjuk emelni, és itt tudjuk tartani a tájban a vizet, hogy az a növények számára felvehető legyen, hiszen az a búzatábla, ami mellett vagyunk, az 1 méter mélyről föl tudja emelni, az evapotranspirációnak köszönhetően föl tudja emelni a talajvíz készleteket. Tehát nem kell megöntözni a búzát ahhoz, hogy kiszámítható, biztonságos és jó minőségű termést adjon, megteremje a búza termőterülete Magyarország kenyérgabona szükségletét, nem kell az megöntözni a búzát, elegendő a tájban, a talajban annyi nedvességet tárolni, hogy az a növények számára felvehető legyen. És ezért zseniálisak ezek a kezdeményezések, ami a holtágak megtöltését, a csatornák feltöltését, akár magas vezetési, akár mély vezetési csatorna föltöltését eredményezi, mert hogy így hogy nem szivárog el a talajból több nedvesség a fő medrek felé, tehát akár a Tisza, akár a Duna vízgyűjtőjében, nem fog elszivárogni innen alólunk a szántóterületekről a nedvesség, hanem ennek a pótlására lesz lehetőség. Mi vissza fogjuk tudni kormányozni, vissza tudjuk szivárogtatni. Lehet, hogy ugyanannyi ideig tart még, mint amennyi ideig tartott elveszíteni ezt a készletet, de akkor is ezt el kell kezdeni. Van egy kínai közmondás, hogy minden hosszú út az első lépéssel kezdődik, ezt a lépést a vízügy, a civilekkel, a kormányzattal összefogásban megtette, és én azt gondolom, hogy ezt azért is értékelni kell, mert a társadalmi szükségletekre adott reális választ a kormányzat, és erre a civilek is azt mondták, akikkel én beszéltem, önök is azt mondták, hogy ez a megoldás, ez lehet a jövő útja.
Tehát, hogyha ebben van egy... át is térnék Balogh Péterre, hogyha lehetséges, mert van itt egy olyan szereplő, aki azt hiszem, hogy a vízkivezetést, mint megoldást támogatja, az öntözést viszont kevésbé. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy a vízválasztó koncepciónak az egyik kezdeményezője, képviselője mit gondol erről a projektről, és önmagában a mostani kialakult asszályhelyzetről, öntözés dilemmákról. Hát nagyon tanulságos ez az egész itteni helyzet, illetve pont az, amikre mutat. Mert egyrészt óriási a jelentősége annak, hogy egy ilyen civil kezdeményezést az állami hivatalok, az államigazgatás felvállalt, mellé állt, és rövid határidőn belül lehet mondani, reagált rá. Tehát tényleg minden pozitívumot megérdemel egyrésztről. Másrészt viszont nagyon látszanak nem is gyermekbetegségek ezek, hanem hogy ugye nem így kéne, vagy nem pontosan, hogy nem is az, hogy miért csak most, hiszen azért a táji vízmérleg, az Alföldnek a vízháztartási jellemzői a 150 éve is ugyanígy megvoltak, most ha csak két számot említek, az 500 mm-nyi csapadék bevételre, ami ugye egy párolgási kínálatot biztosít, 800 mm-nyi párolgási kereslet jutott még a békeidőkben is. És így van, tehát ez önmagában ez az arány már, hogy mondjam, íróasztali tudományosságban is félsivatagosítós tényező, tehát ez azt jelenti, hogy itt miért nem volt félsivatag eddig, az azért nem, mert a hegyekből érkező víztöbblet, az kegyeskedett ide megérkezni és szétfolyni tudni ilyen medrekben, ilyen kanyargós medrekben, amikor a medreknek még nem az volt a célja, hogy átvezessék minél gyorsabban az országon a vizet, hanem hogy vezetgessék a vizet, be a tájba árvízkor, apadáskor meg vissza. Tehát ez az eredendő táj működése, mégpedig a árvizet az árterekbe, hogyha tényleg nagyon egyszerűen akarom összefoglalni. Na ez az, amit a modern tájhasználat, ha tetszik, társadalmi igény, erre mondom én viccesen, hogy igénytelenség keresztül húzott, ugye 150 éve, és ezt szolgálta ki az egész rendszer. Na ez az, aminek meg kell változnia. De ez az oka annak, hogy most ennyire a kiszáradásnak ez az oka. Igen. Tehát ezért fogalmazunk én klímaváltoztatásról, illetve amíg vízlevezető gazdálkodásról beszélünk, tehát kőkemény, évszázados koncepcionális munkával sikerült megoldani azt, hogy ennyire víztelen legyen az Alföld, mint hogy azt rendelte meg a társadalom, hát legalábbis a szántóföldi monokultúrás nagygazdasági érdek. Ez végre lett hajtva, túl jól sikerült ez a szabályozás. Egész jól sikerül, hogy a békákat már halljuk magunk mögött kurutyolni. Igen, a békák arra térjünk már még vissza, hogy azt hiszem, Péter, hogy a te egyik széles körben ismert állításod, hogy azok a szántóföldi kultúrák, amik az Alföld egy jelentős részét jellemzik mostanában, azok jelen formájában nem lennének fenntarthatóak, és nem ilyen módon kellene ezeket a területeket hasznosítanunk, hiszen ez is szárítja, és erre talán az öntözés sem tartod megoldást. Igen, és ez a lényeg itt az előzőekhez képest, ezzel tudok csatlakozni, ezzel a rendszerszerűséggel, vagy erre bátorítanám viszont az ágazatokat, a kormányzatot és minden gyakorlatívnak tűnő szereplőt, hogy egy rendszerszerű szemléletben az látszik viszont, hogy a tájhasználatváltás tudja megoldani a vízgazdálkodási problémákat. Tehát egész egyszerűen onnantól kezdve, hogy ilyen ariditási tényező, vagy ilyen arány, párolgási kereslet, kínálat arány mellett nem szakmai, káros vízről beszélni, illetve ami a káros víz, azért káros a víz, mert helytelen a tájhasználat. Tehát, hogy rossz ott a tájhasználat, nem illeszkedik a vízhez, a potenciális vízborításhoz. De kifejezetten arról beszélsz, amikor az államtitkár úr azt mondta, hogy itt belvíz problémák voltak, hogy ez káros tájhasználat. Így van, lenne? És a megoldás orientáltak vagyunk, akkor annyi, hogy a belvíz fogalom átértelmezése, ami tényleg egy íróasztali kérdés, vagy egy szabályzói kérdés, mert egy helytelen értelmezés volt, hogy többlet rossz tájhasználat miatt nem tud belemenni a traktorral oda, ahova nem kell belemenni a traktorral. Nem tudja elvetni, ha elvetette, elárasztódik, stb. Hát na jó, akkor az legyen a vízé. Tehát itt meg kell teremteni egy gazdálkodói érdekeltséget, és itt jön a rendszerszerűség, hogy ne csak az ilyen, már nem bírtuk kiszárítani, azt még mindig van itt egy kis hely, akkor teszünk ide vizet, projektek legyenek, hanem akkor rendszerszerűen Alföld szinten a nagy vizekből, mert ugye ezt nem kis vízkor szivattyúval, vegetációs adatban kellene csinálni, hanem nagy vízből, vegetációsan kívül, és gravitációsan, vagy legalábbis felhasználva a lejtés viszonyokat, ugye
ugye a Körösök vízkészlete talán elhangzott, most már Tiszából pótolható a Tikevír rendszeren, kiépített rendszeren keresztül, tehát megvan az a jelenlegi duzzasztásokból is egy állandó árasztási potenciál megvan. Szerintem esetleg adjunk lehetőséget Krisztiánnak, hogy reagáljon erre, hogy a vízügy jelenlegi kapacitásai egy ilyen típusú megközelítést elméletileg és gyakorlatilag, ha érdemes így szétválasztani, támogatnak-e? Azt ne felejtsük el, hogy itt egy alvízi országrész vagyunk, tehát a Sebes-Körösnek a vízszintje az nem tőlünk függ, és néha nem is a hóban tárolt vízkészlettől, hanem az energiatermeléstől a túloldalról. Igen, ez egy nagyon jó megközelítés, vagy furcsa megközelítés. Nekünk ugye, mint állami szervnek az üzemeltetésnek a lényege és a szabályozásnak a vagyonvédelem. Mindig ez. Ha ezt le tudjuk korlátozni, vagy jobban megfogalmazni, hogy akkor mi az a vagyon, amit védeni kell. Nyilván a lakosság, az ivóvízellátás, gyakorlatilag a vonalas létesítmények. Hogy a vagyonvédelem, a vízhiányvédelem is benne van, ugye? Akkor? Tehát, hogy a vagyonokat legjobban most már a víz hiánya. Nem, most én a belvízvédelemre mondom, hogy ugye ezek a rendszerek nem hiába lettek kiépítve 100 évvel ezelőtt, pontosan azért, mert akkor a mezőgazdasági igények pont arra orientálódtak, hogy a termőföldeknek a mennyiségét növelni kell. Tehát ezt tudjuk. De előtte 200 évvel ugye meg a lecsapolás miért indult el, a vízi magmok háborodtak fel a legjobban, mert ugye terményt kell termelni. Az látszik, hogy a szakmán belül talán több párhuzamos párbeszéd vagy vita is folyik ezekkel a kérdésekkel kapcsolatban. A kormánynak van kialakult álláspontja, vagy fog döntés hozni abban, hogy milyen tájhasználatokat fog támogatni a jövőben? Nagyon fontos elmondani, hogy az öntözéses gazdálkodást sem szabad azért vádolni, hogy kiszáradna az Alföld, vagy kiszáradna Magyarország. Hiszen az öntözéssel a gazdálkodók semmi más nem tesznek, mint a hiányzó csapadék pótlásával a megfelelő fenostádiumban, vegetációs időben pótolják azt a nedvességet, ami a csapadékokból nem tud megérkezni. És mivel itt a felszíni készletekből, tehát csapadékvízből elégítik ki túlnyomó részben, ezért ez nem is káros az ökoszisztémára, de ráadásul, ha most a Péternek a érvelését idehozom, akkor ők olyan szolgáltatást végeznek azzal, hogy öntöznek, a párolgási veszteséggel, ami az öntözés során akár 50% is lehet, és az odavezető útvonalak fenntartásával olyan vízfelületeket hoznak létre, akár tározótereket hoznak létre, az ott elpároltatott vízzel is gyakorlatilag ökoszisztéma szolgáltatást és klímaszolgáltatást végeznek saját költségükön a társadalom számára. Azért nem szabad megkövezni egy gazdálkodót, mert ő egyrészt a saját hozamait, a saját megélhetését, a munkahelyeket biztonságban szeretné tudni, amiket fönntart, a saját jövedelmét is szeretné, közben pedig ökoszisztéma szolgáltatás, klímavédelmet végez saját költségén a társadalom számára. És hogyha 100 000 hektárról 300 000 hektárra szeretné növelni a megöntözött, ténylegesen megöntözött területeknek a nagyságát, ezzel hozambiztonságot szeretnénk elérni, értékesebb, nagyobb hozzáadott értékkel bíró, akár konzervipari alapanyagokat tudnánk termelni, és Magyarország nem szorulna be hozatalra, és fenntartható maradna a gazdálkodás. Hangsúlyozom, víz pótlása, tehát az öntözés az nem feltétlenül azt jelenti, hogy káros víztöbbletet viszünk ki a területre, hanem csak pótoljuk azt, ami a fenostádiumához, a fenológiai igény és az ökológiai igénye egy növénynek, legyen az szántóföldi növény, gyümölcs vagy zöldségféleség, ezeknek az ökológiai vízigényet pótolni kell, és az ökológiai vízigény pótlása az ilyen 50-100-120 mm-ben értendő. Világos, csapadék, csak akkor hiányzik, az biztos, hogy a kormány nem ért egyet azzal az állítással, hogy hosszú távon talajdegradációhoz vezet az intenzív öntözés a területeknek. Nem az intenzív öntözésről beszélünk, amit én mondtam, az öntözés, amit a gazdálkodók folytatnak, az vízpótlás. Csapadékpótlás. Ami nem hullik le csapadék, az pótolja. Tehát amikor nincs szükség öntözésre, megjön a csapadék, akkor nem öntöznek. Muszáj hagynom Pétert is reagálni erre a kérdésre, mert itt más állásponton vannak az urak, és hadd reagáljon ő is erre, hogy érdemes-e így termeszteni öntözésre. Azzal, hogy a vízháztartási mérleget kell kiegyensúlyozni, és hogy ennek megfelelően nem öntözéssel, hanem árasztással kell főleg abba kell gondolkodni, hogy azt kell támogatni, ökológiai célú vízpótlás, hát nevezzük a nagyvizek
az árvizeknek az árterekbe való elhelyezésének, ami utána elkezd dolgozni a tájban, éltetni a tájat, és ez a gazdálkodásban is meglátszik, és fog neki tetszeni. És közben el is eredt az eső, és azt hiszem, Az öntözés viszont a jelenlegi sivatagos írtótájhasználat fenntartásának az illúzióját jelenti, és ilyen szempontból káros. Vannak olyan dolgok, amikben egyetértünk, azt hiszem, hogy itt mind a négyen, és az az, hogy egy ilyen projektre mind a kezdeményezők, mind a végrehajtók büszkék lehetnek, és szeretnénk, hogyha ilyenből még sok hasonló valósulna meg az országban. Úgyhogy köszönjük szépen a résztvevőknek a lehetőséget. Én Csala Dani voltam, ez a Nem víznek való vidék Szeghalmi második forgatása volt.